Rajzolni is kell a gyerekeknek a védőnői vizsgálaton. Ebből például azt tűrhető ki, hogy mennyire tud odafigyelni a részletekre és tisztában van-e a testrészekkel. De ezen kívül számos más dolgot is ellenőriznek a szakemberek. 5 éves korra már iskola kötelesek a gyerekek, és ilyenkorra már bizonyos képességeknek ki kell, hogy alakuljanak, ami később mutathat arra, hogy tanulási zavara vagy más egyéb zavara lehet a gyermeknek. Amiket nézünk, az a testméretek ellenőrzése, tehát a testsúly, a testmagasság, fej, mellkörfogat, látásvizsgálat, hallásvizsgálat, különböző képességeket nézünk, tehát hogy tud-e a gyermek számolni, hogy rajzolni hogyan tud, hogy az egyensúly zavara nincs-e, fél lábon tud-e ugrálni, milyen a kis finom mozgás az ujjakkal, tehát milyen dolgokat tud megcsinálni, együtt tud-e játszani a többi gyerekekkel. A védőnő születésétől kezdve figyeli a gyerek fejlődését, azonban az 5 éves státuszvizsgálat a legfontosabb még iskola kezdés előtt. Ilyenkorban ugyanis az utolsó lehetőség készségfejlesztésre, ha bármilyen elmaradást tapasztalnak a gyermeknél. A leggyakoribb problémák közé tartoznak a hallási nehézségek, a látászavarok, valamint az éjszakai bevizelés. A vizsgálaton túl a szülőket is megkérdezik a gyerek állapotáról. Évenként kell jönni szülővizsgálatokra, ez volt az 5 éves státuszvizsgálat, itt most jelenleg mindent rendben találtak. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy eljöjjünk minden éven, hiszen ilyenkor, ha van valami probléma, ami készségfejlesztésre szorul, akkor tovább tudnak bennünket küldeni. Azért is fontos az 5 éves védőnői vizsgálat, mert később általános iskolás korban is ezeket az adatokat veszik alapul, ha valami probléma jelentkezne a gyerekeknél. Így például akkor is, ha akár 6.-7. osztályban jelentkeznek a diszlexia vagy a diszgráfia tünetei.